Jó napot kívánok! First of all, let me wish you a little bit belated Happy Christmas. Először is szeretnék egy kicsit megkésve boldog karácsonyt kívánni a jelenlevőknek. And also a very, very happy New Year. Don't worry about 21st, they will come and go. És a boldog új évet is, ne aggódjunk a 31-e miatt, majd eljön az a nap is. Let me first of all express my sincere thanks to the NGO Vilagvaltas for organizing this wonderful conference on Worldshift for Oneness. Először is szeretném kifejezni köszönetemet a Világváltás eseménysorozatnak és a szervezőinek, hogy megszervezték ezt az eseményt. Unfortunately, we don't have Professor Arvind Laszlo because he is not feeling well, but we heard him through his recorded message recently. We must thank him for organizing this, and I must thank Miss Carmel Berendi and Miklos Rock for inviting me to address this conference. És nagyon szépen köszönjük László Ervin professzor úrnak, aki sajnos ugye hallottuk betegsége miatt nem lehet jelen velünk, hogy segítette ennek a rendezvénynek a megvalósulását, eszmei támogatásával, és Rök Miklós kezdeményezőnek és Berendi Kármelnek is a konferencia megvalósulását. In fact, I feel honored and privileged in the company of the august people who are sitting here. It is indeed gives me an immense pleasure that we are able to hear and listen and think about the wisdom of some of the best citizens of Hungary. És nagyon nagy megtiszteltetés és külön öröm számomra, hogy a magyar nemzet olyan jeles képviselőivel ülhetek itt egy asztalnál, akik már sokat tettek a közjó érdekében. We have Professor Istvan Jelenitis. I believe he has received the highest state award for his work throughout his life. Aki az egyik legmagasabb kitüntetéssel büszkélkedhet a munkásságáért. We have Dr. George Antal Dioski, who has also been working on this issue for years now. És Dioszegi Antal Györgynek is, aki sokat segített már a rendezvénysorozat megvalósulásában. And we have Dr. Szabolcs Szúnyog, whom you just heard. He is also the Vice President of the Hungarian Journalist Association and very kindly provided the venue for the conference. És Szúnyog Szabolcs alelnök úrnak is, és külön köszönjük a sajtóháznak és a MUOSZ-nak, a Magyar Újságírók Országos Szövetségének, hogy rendelkezésünkre bocsátotta a helyszínt az eseményhez. And we have His Excellency Mr. Miklos Retei, who is a professor in his own capacity, but also was Minister of National Resources till some time ago, and I had the pleasure of interacting with him in that capacity. És köszöntöm szeretettel Réthelyi Miklós professzor urat is, aki tanárként és vendégként van most itt jelen, ugyanakkor üdvözlöm őt, volt nemzeti erőforrás miniszteri minőségében is, hiszen alkalmam van őt ismerni korábbról. So now I would like to start my talk, and in fact I would like to say that we already heard how important the dialogue is, how important the connectivity is, and the thinking, the very thinking towards oneness is the most important, I would say, sign of a positive thought in the humanity. És beszédemben, amit most megkezdek, szeretnék kapcsolódni az elhangzottakhoz, hogy milyen fontos a dialógus, milyen fontos az egymáshoz való kapcsolódás, és az egység felé való úton ezeknek a fontosságáról szeretnék én is beszélni. We are all one, irrespective of the religion, irrespective of the country, irrespective of the ethnic origin, irrespective of the language. And no force on this earth can escape this oneness, which I am going to explain to you how it will be and how it actually works.
Mindnyájan egyek vagyunk, és ebben az egységünkben vallásunk, vagy gondolatrendszerünk, hagyományaink, kultúráinktól függetlenül ebben az egységben mindnyájan összetartozunk. Ennek a fontosságát szeretném kiemelni, és előadásomban megvilágítani. So to start my talk, I would like to start with an old Sanskrit verse, which reads like this. Egy régi szanszkrit verssel szeretném előadásomat kezdeni. Ayam nij paroveti ganna laghuchet sam udar charitanam tu vasudheva kutumbakam. Ayam nij, this is mine, this is yours. This kind of thinking is for those who have a mean mentality. For those who are enlightened and elevated, for them the entire earth is one single family. Az a kifejezésmód, hogy ez az enyém, vagy ez a tied, azokra az emberekre jellemző, akik önző gondolkodás és életet követnek. A megvilágosodottak és a felemelkedett gondolkodásúak kifejezése az összekötöttséget, az egységet igyekszik kifejezni. And in this globalized world, it has become very clear that we are one single family. And now I will explain the details. És hiszen egy nagy családba tartozunk, és mi sem mutatta meg ezt jobban számunkra, mint mai globalizált világunknak a jellemzői. The topic of my talk is man and nature. Man does not mean man, but it is human race and the nature. Az előadásom címe Ember és természet. Az embert itt ilyen módon az emberi létre értem, az emberi lényre. So let us first understand what is nature. Először is vizsgáljuk meg, mi is a természet. According to ancient Indian writings, the nature is divided into 5 great parts. Az ősi indiai írások szerint a természetet 5 fő részre osztjuk. The first part is the space, the infinite space which provides theater for all existence, including the existence of Mother Earth. Az első rész az éter, és ez az éter jelenti a teret nagyon sok dolognak, másik elemek számára is, például a föld, az anyaföld számára is. The second great element is the air, which is essential for very survival of all living creatures in this universe. A másik nagyon fontos elem a levegő, ami elengedhetetlen feltétele az összes élőlény életéhez. And we are all connected to the universe through this breathing system in and out. És mindnyájan összeköttetésben vagyunk az univerzummal, a világegyetemmel, légzésünk által. The third great element is, we call it fire, but you can call it energy in the modern sense. A harmadik nagyon fontos elem a tűz. Tűznek hívjuk, ugyanakkor modern értelemben energiaként is értelmezhetjük, hívhatjuk ezt. And sun is the most visible symbol of this fire, which is the source of all energy, all electricity, all forms of movements in the world. És a tűz egyik legfontosabb jelképe a nap, és ez az energia, ami működteti a fűtéseket, az elektromosság, tulajdonképpen az is ehhez az elemhez kapcsolódik. The fourth great element is the water, without which we cannot survive even for a few days. A következő nagyon fontos elem a víz, amely nélkül csak pár napig tudunk túlélni. And the fifth great element is the Mother Earth, with all its vegetation, all its minerals, all its variety of lives on it. Az ötödik nagyon fontos elem pedig a föld, hiszen a föld tartalmazza az ásványi anyagokat, a föld hordozza a növényeket és a vizet magát is, és mindent, ami táplálékul szolgál nekünk. And this is also the order of creation. The space was created first, followed by the air, then followed by fire, then followed by water,
and then the earth. This is also, in fact, supported by the modern science. És ez a teremtés a megnyilvánulásnak az egyik rendje is, hiszen először volt a tűz, és utána a többi elemek, és aztán a föld nyilvánult meg. Now, this is in general what constitutes the nature we talk about. Tehát általánosságban ezek az elemek alkotják a természetet. Now let us have a brief look on the human being. Akkor most vizsgáljuk meg az emberi lényt is. The human being has two important parts of its constitution. One is the body, Az emberi lénynek két nagyon fontos alkotóeleme van, az egyik a test, and the other one is soul. But some people who do not believe in soul, I don't want to go into that subject now, but I can talk to them separately. És akik nem hisznek ennek a léleknek a létezésében, most nem fogom bebizonyítani, de külön elbeszélgethetünk majd erről a témáról. So we have this visible body. What is this body? Tehát van egy látható testünk. Mi is ez a látható test? This body has 5 senses of perception, 5 senses of action. We are able to see, we are able to talk, we are able to hear, we are able to smell. And it's an intelligent system, the most intelligent system ever created anywhere in this universe. Mit is tartalmaz a testünk? A testünk az egyik legintelligensebb szerkezet, amit valaha is alkotott a természet. Vannak érzékeink, 5 érzékünk van, látunk, hallunk, szaglásunk van. Now, I don't want to go to some of the aspects because given the time shortage, but I would like to say, if you look at the origin of human body, what is the origin of human body? How do we originate? Most részletekben nem szeretnék menni ezekkel kapcsolatban, csak nagy vonalakban tekintsük át, hogy mi is tulajdonképpen az emberi test. Honnan származik a testünk? Let us look at ourselves. How did we originate? Nézzünk önmagunkra. Hogyan keletkeztünk mi a világba? A small part of semen gave birth to each one of us. Isn't it true? Hiszen egy nagyon kis mag adott életet mindannyiunknak. Now, what is the origin of semen? Honnan származik ez az emberi mag? The origin of the semen lies in the food we eat, because whatever we eat converts into the bone, the flesh, and blood, and also semen in our body. A mag a természetből keletkezik, hiszen abból az ételből jön létre, amelyet magunkhoz veszünk. Abból a vízből és a többi táplálékból. Whether you are vegetarian, non-vegetarian, irrespective of that, whatever you eat gives rise to production of semen in the body. Függetlenül attól, hogy vegetáriánusok vagyunk, vagy húst fogyasztunk-e, bármi, amit magunkhoz veszünk, támogatja ennek a magnak a létrejöttét. And where does this come from? Food comes from the nature. Food comes from the Mother Earth. The water we drink comes from the nature. The air we breathe comes from the nature. És honnan származik a táplálékunk? A természetből. A víz, amit iszunk, a természetből jön, az étel, amit eszünk, a természet ajándéka. And the place we live, this is the provided by the space. If we can't even exist if there is no space. És a hely, ahol élünk, az pedig a tér teremti meg számunkra. Tér nélkül sem létezhetnénk. So the origin of human body and human senses lie in the nature. Nature is our mother. Tehát tulajdonképpen az ember a természetből származik, a természet így módon az anyánk. It's not only the one we are produced by nature, but we are also sustained by nature on day-to-day basis, on second-to-second basis. Tehát nem csak arról van szó, hogy a természetből származunk, hanem a természet maga tart fenn bennünket. Imagine we don't get air even for a minute. What would happen? A large number of us will die. Képzeljük csak el, hogy nem tudunk lélegezni egy pár percig, sokan közülünk meghalnának. If we don't get water for a few days, what would happen? If there's no rainfall, what happens? Vagy ha nem jutnánk vízhez több napig, az is nehézséget No okozna. drinking water, no crops, nothing can survive.
ha nem lenne ivóvízünk. Ivóvíz nélkül semmi sem élhet tovább. If we don't have the sun energy, how can we live? Can we live even for a few days? If the sun decides to take holidays for a week, what would happen to this universe? Mi történne velünk, hogyha a nap egy pár nap szabadságra menne? Akkor se tudnánk sokáig túlélni. If the Mother Earth decides not to give you all the iron and bauxites and God knows all kinds of minerals you take and all the plants and herbs which originate in this earth, what would happen to us? Mi történne velünk, ha a földanyánk egyszer csak nem bocsátaná rendelkezésre azokat az elemeket, ásványi anyagokat, amelyekre a mindennapi életünkhöz szükség van? So our birth lies in the Mother Nature. Our sustenance on day-to-day basis lies in the Mother Nature. Tehát ahogy születésünk, úgy mindennapi életünk fenntartása is a természet kezében van. We are also connected to the Mother Nature, to all these 5 elements which I will explain very briefly. És más módon is kapcsolódunk a természethez, és földanyánkhoz, természetanyánkhoz, és ebbe szeretnék most röviden még egy pár szót belemenni és erről mondani. You see, we have 5 senses of perception. And there are 5 elements of nature which I just mentioned. Tehát 5 érzékszervünk van, 5 fajta érzékelésmódunk, és 5 elem is van a természetben. Our sense of hearing is connected to the space directly. A hallásunk az éterrel van kapcsolatban, a térrel van kapcsolatban. Our sense of touch is connected to air. Sense of touch. Yes, a tapintásunk az a sense of touch is connected to the air. A tapintásunk a levegő elemmel van kapcsolatban. And our sense of sight is connected to the sun, the fire. A látásunk pedig a tűz elemhez kapcsolható. And the sense of taste is connected to water. És az ízlelésünk pedig a víz elemmel van kapcsolatban. And sense of smell is connected to the earth. A szaglásunk pedig a föld elemhez kapcsolható. All the sounds are transmitted and communicated through the space and through the ear. That's how the connection works. Az egymáshoz való kapcsolódás a hang terjedésével a térben, az éterben történik. As soon as the wind blows, you feel the touch. This is the origin of our sense of touch. Amint érzékeljük például egy kis szellő fújását, már is érzékelhetjük ezt a tapintásunkkal is, a bőrünkön is. Ez is egyfajta tapintási érzékelés. As the sunlight goes down, our eyes can't see. You know, the sight changes considerably during the day depending on the sunlight and the creation of the sun in the atmosphere. A látásunk is, és a látási viszonyok is megváltoznak, amint a nap lemegy, már nem látunk olyan jól és élesen. Így tehát ez a tűzelemhez kapcsolható. All tastes originate in the water. If every taste you have, whether it's a bitter or it's salty or it's sweet, the origin is in water. Mindenfajta ízlelés, legyen az keserű, édes vagy sós, az a vízelemhez köthető. And all smells originate from the earth. All smells. És mindenfajta szaglásérzékelés a föld elemhez kapcsolható. And we breathe, which is directly connected to the universe, that is in and out breath is also connecting us to this universe. Ki- és belégzésünkkel közvetlen kapcsolatban vagyunk a világegyetemmel. So I want to make out this point again, that our origin lies in the Mother Nature, our sustenance lies in the Mother Nature, and we are connected to the Mother Nature directly from our very birth. Tehát még egyszer ezt a 3 nagyon fontos dolgot szeretném elismételni és kifejezni, hogy a természetből születünk, a természet az, amely fenntartja életünket, és közvetlen kapcsolatban vagyunk az univerzummal. So if we want to survive as human race, we have to preserve nature. Nature doesn't need us. We need nature for our own existence. Tehát, ha mi tovább akarunk élni, vagy fenntartani az emberiséget, hol is van az emberiség ebben a folyamatban? Nekünk van szükségünk a természetre, és nem fordítva. A természetnek ránk nincsen szüksége.
The nature will exist whether the human race exists or not. It's immaterial for the nature. For us, it is very important for survival that Mother Nature exists and Mother Nature remains in good shape. A természet számára jelentéktelen, hogy az emberiség tovább éle vagy sem. Ez csak számunkra fontos. A mi számunkra fontos, hogy megőrizzük a természetet és védjük, hiszen így tudunk fennmaradni és fenntartani életünket. Now, I think a large number of people have started understanding this importance of nature today, particularly the people who are well educated, who are participating in debates about sustainability. They are aware of this issue to some extent. Látható, hogy manapság egyre többen felfogják ezeknek a gondolatoknak a jelentőségét, a fenntarthatóság jelentőségét, különösen azok, akik tanultabbak, és akikkel gyakran találkozhatunk ilyen jellegű konferenciákon és eseményeken. But so far as actual implementation of this thought is concerned, we are absolutely reckless. We are moving in a direction which is totally opposite to this interdependence, or not interdependence, our dependence on nature. És ugyanakkor látható, hogy egy nagyobb szempontból egy olyan világban élünk, ami ezekkel az előbb felsorolt elvekkel teljesen ellentétes irányba mozog. So why this is happening, and what is this this thing which is going to destroy this nature? Let me go briefly into those aspects now. Vizsgáljuk meg tehát, hogy mi történik valójában, mi késztet bennünket erre, miért van ez így. Most erről szeretnék beszélni. The most important aspect of age, the so-called concept of gross domestic product, or GDP, ever increasing GDP. Az egyik legfontosabb tényező ebben, hogy ezt a két ellentétes folyamatot megértsük, az a GDP-nek a fogalma, és az úgynevezett tömegtermelésnek a fontossága. I think some of you know what GDP is, but GDP basically means the sum of all products and services produced in a country in a year. That is called the annual gross domestic product of a nation. Azt gondolom, tudjuk mindannyian, hogy ez a GDP mit jelent. Ezt évente mérik, minden országnak van egy ilyen mutatója, amely mutatja egy módon annak az országnak a sikerességét, tehát ez egy gazdasági mutató. Now this GDP grows only when your products and services in the country grows. Mi történik tehát? A GDP akkor növekedik, hogyha az adott országnak a termelése növekszik. And how do you grow your products and services? És hogyan növeljük a termelést és a gyártásokat? First of all, you must consume more. Először is többet kell fogyasztanunk. If I consume, for example, I buy 10 costumes every day, the market will have demand for 10 costumes per person every day, and then they will have to produce more. Tehát hogyan járulok én hozzá a GDP növekedéséhez? Ha például minden nap 10 ilyen öltönyt vásárolok, vagy egyre többet, már is megtettem a magamét. If you want every day a new cell phone, there would be tremendous demand in the market for production of new cell phones. Akár minden nap vehetnék egy új mobiltelefont, hiszen annyi van a piacon, hogy bőven választhatok belőle. If you want to construct a house every day, there would be demand for construction industry in the market every day. Vagy például az építőiparban annyi házat építhetünk, amennyit csak akarunk. Egyre többet. So the concept of GDP is based on generating more demand every day. The demand should be higher so that the production is higher and so that the GDP is higher. Tehát tulajdonképpen a gondolatmenet, ami a GDP mögött húzódik, ami ennek az alapja, hogy termeljünk egyre többet, fogyasszunk egyre többet, hogy még többet termelhessünk. Now every company, every producing unit, every industrial unit, every service unit is coming out with fantastic advertisements for its products, enchanting advertisements, and attracting people to buy more and more. Minden termelőegység kitűnő és varázslatos
reklámokkal, bűbályokkal bombázza az embereket, hogy egyre többet vásároljanak. This is a trap. This is the biggest trap against the nature. És ez az egyik legnagyobb csapda, amit a természet ellen alkottunk. Because in order to produce more, in order to consume more, you have to draw more and more resources from the Mother Nature. Hiszen ahhoz, hogy egyre többet és többet termelhessünk, egyre többre és többre van szükségünk a természetből. You need, for example, you need more stone, you have to have more quarries, you need more iron, you have to have more mines, you need more bauxite, you have to have more mines. If you need more wood, you have to cut more forests. Például az építkezéshez több kőbányát kell nyitnunk, több vasat kell kitermelnünk a bányákból, több fát kell kivágnunk azért, hogy ezteket ki tudjuk elégíteni. So as we produce more of anything, we have to draw more resources from the nature. Tehát ahhoz, hogy többet termeljünk, egyre többet kell elvennünk a természetből. So we are exploiting the nature more than anybody else touch. Tulajdonképpen kizsákmányoljuk a természetet. It is said that the human race in the last 100 years has exploited the nature more than our ancestors did in the last 10,000 years. Úgy tartják, hogy az emberiség az utóbbi 200 évben sokkal jobban kizsákmányolta a természetet, mint elődeink az előtt levő 10 000 évben. Now, if you produce more, you also pollute more. És hogyha többet termelünk, természetesen többet is szennyezünk. For any production activity, you need water, and then you need waste to be disposed of in the water. Hiszen bármilyen termelési folyamathoz szükségünk van vízre. You produce contaminated air, you discharge it in the air. És ez a levegő aztán szennyezetten van kibocsátva újra a gyártási folyamatok után. You produce solid waste, which is again discharged on this Mother Earth. És a többi folyamat is csak szennyezi a földanyánkat. In fact, we are producing more and more non-biodegradable waste in terms of electronic items and plastics and God knows all kinds of new materials. Nagyon fontos megfigyelnünk, hogy sok olyan feldolgozhatatlan hulladékot gyártunk, amelyeket nem lehet újra hasznosítani. So we are poisoning the earth, we are poisoning the water, we are poisoning the air. Fontos látni, hogy mérgezzük a vizet, mérgezzük a földet, és mérgezzük a levegőt. And we are consuming more and more energy. És még egyre több és több energiát is fogyasztunk. The consumption of electricity, consumption of power is going up every day in the world. Minden nappal egyre csak növekszik az energiafogyasztás. So this is the direction we are moving with the so-called idea of increase in gross domestic product. És tulajdonképpen fontos látnunk, hogy ebbe az irányba mozdulunk el, hogyha növelni akarjuk a GDP-t. And does it really make you happy? És ez vajon boldoggá tesz bennünket? Instead of one cell phone, if you have 10, does it make you happier? Boldogabbak vagyunk, hogyha egy telefon helyett 10 telefonunk van? If you change your cell phone every 3 months, does it make you happier? Boldogabbak vagyunk, ha minden harmadik hónapban új mobiltelefont vásárolunk? Maybe it helps our ego that I have the latest model. But does it really help? Because it creates more tension for you, more stress to understand and to operate the new system. Lehet, hogy egy pillanatig az egónk azt képzeli, hogy boldogabb, de ugyanakkor ez sokkal több stresszel is jár. If you have instead of one small house, if you have 10 houses in 10 different capitals, does it help you? Does it make you more comfortable? Segít ez bennünket? Kényelmesebbé teszi az életünket, hogyha egy ház helyett több házzal rendelkezünk? Maybe it adds to stress, to maintenance of this house, maintenance of that house, problem here, problem there. Hiszen ezekkel a kötelességeink és a nyomás, nagyobb nyomás is nehezedik ránk, ha egy ház helyett több ingatlannal rendelkezünk, ezeknek a gondjai is növekednek aztán. If you go out and eat every day, does it really help your health? Is it better to eat at home cooked food? Ha minden nap étterembe járunk és ott étkezünk, boldogabbak vagyunk tőle, mintha otthoni ételt otthon fogyasztjuk el?
So we can analyze each aspect of the demand we are creating. Is it actually contributing to our happiness, or is it contributing to our stress and misery? Vizsgáljuk tehát meg, hogy azok az igények, amelyeket önmagunkkal szemben támasztunk, vajon ezek mennyire tesznek, egyáltalán boldogabbá tesznek-e bennünket? The human desires are infinite. They cannot be satisfied ever. Az embernek a vágyai tulajdonképpen kielégíthetetlenek, sohasem lehet kielégíteni. Human needs are finite. Our needs can be satisfied. I need meal, I need a small place to live in, I need some water to drink, I need some air to breathe. Those can be satisfied, but desires can never be satisfied. Nagyon fontos látni, hogy az emberi szükségletek azok igenis kielégíthetőek, hiszen ezeket pontosabban meg tudjuk fogalmazni, ha ételre, italra van szükségünk. De ezek a vágyaink, ezek az elképzeléseink, ezek mindig újak és újak lesznek, megújulnak, és ezek kielégíthetetlenek. You know, the desires keep multiplying in a geometric progression. És tulajdonképpen ezek a vágyak újra termelik önmagukat, és ezek az elvárások is újra keletkeznek egyfajta geometrikus minta szerint. For example, if you have one small little bicycle today, tomorrow you want to have a motorbike, third day you want to have a car, fourth day you want to have a bigger car, fifth day you want to have a Mercedes, sixth day you want to have a Ferrari, God knows what. Ha tehát van egy egyszerű biciklim, másnap már egy motorbiciklit szeretnék, aztán egy egyszerű autót, aztán egy még nagyobb autót, egy még nagyobbat, amíg aztán egy Ferrari szeretnék a végén. This kind of progressive demands continue in every field of our life. They don't add to our happiness. They only satisfy our ego for a little while, and that's it. Ezek az igényeink és elvárásaink minden nappal csak növekednek, de valójában nem elégítenek ki bennünket, csak az egónkat táplálják. So what I am coming to is that the human desires are the source of greater and greater exploitation of the nature. Tehát arra szeretnék rámutatni, hogy ezek az emberi vágyaink tulajdonképpen ahhoz vezetnek, hogy egyre inkább kizsákmányoljuk a természetet. And this is supported by the so-called concept of gross domestic product in every nation, and they are promoting more and more consumption and more production everywhere. És ezeknek a vágyaknak a kielégítését, illetve fenntartását szolgálja az úgynevezett GDP körüli dolgok is, amiket az előbb leírtunk, és ezek egyre nagyobb és több fogyasztáshoz és termeléshez vezetnek. And this cycle is leading to more and more exploitation of the nature and more contamination of the nature. És ez így módon egyre nagyobb és egyre több kizsákmányoláshoz vezet. A természet kizsákmányolásához. Now in economics they say that if you can produce say X amount of output with Y input, and the other unit produces X output, same output, with Y minus 1 input, the second unit is considered more efficient and productive. Hogyha megfigyeljük a gazdaságban is azt a jelenséget, hogyha egy termelőegység bizonyos energia felhasználásával előállít egy másikat, és egy másik termelőegység is előállít, akkor melyiket tartjuk hatékonyabbnak? Nyilvánvalóan azt, amelyik kevesebb egységgel állít elő egy terméket, kevesebb energiaegység felhasználásával állít elő terméket. You agree with me? Egyetértenek velem ebben? The less the unit consumes, the more productive it is considered. Vagyis minél kevesebbet fogyaszt ez az előállító egység, annál hatékonyabbnak tekintjük gazdaságilag. So why don't you apply that principle on ourselves? The less we consume, the more enlightened we are. Tehát felmerül a kérdés, miért nem alkalmazzuk ezt a gazdasági hatékonyságot saját életünkben? Miért nem alkalmazzuk ezt a szabályt, hogy minél kevesebbet fogyasztunk, annál emelkedettebb, annál hatékonyabbak vagyunk? If a person can be happy with less consumption, I would call him much more enlightened than the person who is happy with more consumption.
Hiszen, hogyha egy ember kevesebb fogyasztással is beéri, azt az embert sokkal megvilágosodottabbnak, emelkedettebbnek látom én, mint azt, aki sokkal több fogyasztással éri be. So the race should not be for growth of GDP. The race should be for decline in GDP. That should be the motto of the politicians and nations and the people today. Tehát ez a furcsa versenyhelyzet, ami kialakult, ez egy nagyon fura irányt vett, hiszen a versenyben most az a lényeg, hogy ki fogyaszt többet. Mi lenne, ha megfordítanánk ezt a versenyt, hogy ki fogyaszt kevesebbet? In fact, in ancient Indian writings, in Upanishads and Vedas, it is very clearly defined that you should consume the least possible from the nature. A régi indiai írásokban, a Védantában és az Upanishadokban meg van írva, hogy minél kevesebbet fogyasztunk, annál megvilágosodottabbak vagyunk. Now in my country there are approximately 200 million very poor people according to Western definition. Az én országomban a nyugati meghatározások szerint körülbelül 200 millió nagyon szegény ember él. You go and meet some of them. I think they are far more happier, a large number of them, than I and you are. Ha megnézzük közelebbről ezeket az embereket és találkozunk velük, észrevehetjük, hogy sokan közülük sokkal boldogabbak, mint közülünk itt néhányan. I'm not saying all of them, but at least a part of them are happier than we are. Nem azt mondom, hogy mindannyian, de általánosságban véve azt gondolom, hogy sokan közülük. So, the criteria of development should not be more GDP, it should be less GDP, more contentment. And that is the index of human development in my view. Tehát az én meglátásomban a GDP-nek a mutatója lehetne például az, hogy nem az, hogy minél többet fogyasztunk és termelünk, hanem hogy minél kevesebbet fogyasztunk és termelünk, és ugyanakkor sokkal elégedettebbek vagyunk. At the same time, there is one very disturbing aspect which has evolved in the last 50 years. Very disturbing aspect in the world economy. Az elmúlt 50 évben ezzel a GDP-vel kapcsolatban egy nagyon zavaró jelenség alakult ki, vagy kapcsolható hozzá. This is what I call it, absolute concentration of wealth and resources. És ez mégpedig ez egész pontosan az, hogy a jólétnek és az anyagi és a természeti forrásoknak egyfajta koncentrációja alakult ki. Do you know that 3 persons in this world control more assets and resources than 40 countries do? És tudjuk-e vajon, hogy mindössze 3%-a az emberiségnek rendelkezik tulajdonképpen az erőforrások nagy részével, többel, mint akár másik 40, amivel akár másik 40 ország rendelkezik. All this massive concentration of wealth and resources and the gross distributive injustice is happening because of this so-called GDP and the mass production which we are resorting to. És nagyon fontos látnunk, hogy tulajdonképpen ennek a jólétnek és a természeti forrásoknak a koncentrációja milyen összefüggésben van a hatalommal, és azzal, hogy más országok ugyanakkor nem rendelkeznek ezekkel az anyagi forrásokkal, sem jóléttel. I was talking to some of your countrymen other day to find out what happened in the Hungary in the last 20-25 years. Pár nappal ezelőtt beszélgettem magyarokkal, és az volt a téma, hogy mi történt ebben az országban az elmúlt 20-25 évben. I'm not talking about the freedom, I'm talking about economics. Nem a szabadságról beszélek, hanem gazdasági értelemben értem. People told me that most of the rural industries in Hungary have been destroyed because they are no longer considered competitive. Úgy hallottam, azt mondták ebben a beszélgetésben, hogy Magyarországon tulajdonképpen visszaszorult vagy leromlott a mezőgazdaság. Maybe your parents and grandparents had
dairies at home. They used to have small orchards, produce fruits and sell, make some wines and palinkas and sell them in the market. But it is becoming absolutely uncompetitive today because of the large scale production. You just cannot compete with your small little farm at home. Igen, a házi termelés, illetve a házi mezőgazdasági termelés. És miért romlott le? Azért, mert már nem tartották versenyképesnek. Tehát manapság már nem lehet tulajdonképpen azokat a húsokat feldolgozni, vagy pálinkát főzni otthon, és ezek már kivesztek a mai életünkből. I came to Hungary first time in 84, I think, 1984. Your textile industry, your handicraft industry was very vibrant. Én 1984-ben jártam először Magyarországon, ekkor még például a textilipar is nagyon élő volt. And today, it's all destroyed. You are no longer competitive because the imports from outside are much cheaper. They are produced in mass scale in some other countries, and you are losing your jobs and employment. És mit figyelhetünk meg ma ezzel kapcsolatban? Ez az iparág már szinte nem is él. A piacot elárasztották a különböző más országokból érkező tömegtermelési cikkek. So this mass production which we are resorting in this so-called globalized world is destroying our homes. It is destroying our peace. And we are becoming slave in big industry where we are fighting for our job. We have become so dependent on that job that if we lose that job, we are finished. Mi történik tehát? Vizsgáljuk meg ezt a kérdést. Tulajdonképpen a tömegtermelés tönkreteszi az életünket, meglopja a békénket, egyre nagyobb nyomás alá helyez bennünket. Mi történik a munkahelyeken? Félünk és rabszolgává válunk, nehogy elveszítsük azt az adott munkahelyet, aminek örülünk, hogy egyáltalán van. 5 decades ago you were self-employed. You were not dependent on anybody. You had a small little plot of land with some animals. You produced your own wheat and your own milk and your own fruits and your own thing. You were not dependent. You were stress-free. Today, you are dependent on others. And as soon as you lose your job, the whole family is completely ruined. It's in despair. This is the state we have come to. Mi történt tehát? Az elmúlt 50 évben, ha megnézzük, 50 évvel ezelőtt még mindenki önálló életet élt, úgymond, és megtermelte a saját magának vagy a családjának szükséges élelmet és a többi dolgot, tehát független volt. Nem voltunk annyira függők, mint ma. Mi történik ma? Ha elvesztjük azt az egyetlen állásunkat, akkor az egész családunk tulajdonképpen szomorúságba esik. How much time? Okay, of course I can speak on these issues for hours, so I just wanted to check how long can I speak. I'll just emphasize 2 more aspects. Now, További 2 szempontot szeretnék kiemelni. So this mass scale production is leading to destruction of nature. It is leading to concentration of wealth. It is leading to destruction of our freedom and total dependence on employment. Hova vezet tehát bennünket a tömegtermelés? Oda vezet, hogy függőségben élünk, oda vezet, hogy függünk az állásunktól, és munkanélküliséghez is vezet. It is also destroying the nature through contamination, because these mass scale production units, they contaminate your rivers, they contaminate your lakes, they contaminate your air which you are breathing, they contaminate the mother earth on which you live. És hova vezet még tágabb értelemben? Egy nagyfokú szennyezéshez, ez a tömegtermelés. Szennyezzük a levegőt, szennyezzük a vizeket, és szennyezzük az anyaföldet is. So this direction which we are taking is wrong. I think the humanity is one. If the nature is destroyed, all of us will perish. Nobody can survive. Tehát ez az irány, amelybe manapság az emberiség tart, egyértelműen rossz, hiszen ez ahhoz vezet, hogy teljesen kiaknázzuk, kizsákmányoljuk a természetet, az életünk tönkremegy, és
mi voltunkhoz méltatlanná válik. If the rivers and oceans are contaminated, if the air is contaminated, the political boundary of Hungary or France will not protect it. There's nothing we can do about it. És ezt a folyamatot, ha mi magunk nem fordítjuk meg, semmi nem állíthatja meg, semmiféle politikai vagy egyéb hatalom nem fordíthatja vissza ezeket a természeti folyamatokat. These political boundaries have no meaning for the nature. It's our creation. Hiszen ezek a politikai vagy hatalmi összefüggések semmilyen kapcsolatban nem állnak a természettel, ezek csak a mi emberi alkotásaink. So we are not only destroying our own health and our own happiness, we are also destroying the existence of other species in the universe, the animals, the birds, the fishes, through all this contamination and destruction of nature. És tulajdonképpen ezzel a sok szennyezéssel nem csak a saját magunk egészségét és a saját életünket rontjuk meg, hanem a szennyezés által a többi lénynek is ártunk. So, in order to survive, if we want to survive and if we want to be stress-free and happy, first of all, let us realize that we are dependent on nature, not nature on us. Tehát, hogyha túl akarunk élni, illetve hogyha fenn szeretnénk tartani az életet, nagyon fontos, hogy felismerjük, hogy nekünk van szükségünk a természetre, és mi függünk a természettől, és nem a természet függ tőlünk. From the very conception, from the very birth till the death, every second we are dependent on nature. Hiszen fogantatásunktól kezdve egészen a halálunkig minden pillanatunkban összeköttetésben vagyunk a természettel, és a természettől függünk. There is no model of sustainable development except to reduce the production, to reduce the consumption. Nincsen már ilyen értelemben vett fenntartható fejlődés, ahogy ezt régebben szoktuk említeni, hiszen csak fenntarthatóság van. All these carbon footprints and God knows many methods have been devised, those are all useless. The only simple solution lies in reducing the production and consumption all over the world. A fenntarthatóság nagyon fontos kérdése, tehát nem ezek a karbonlábnyomok és az ilyesmik, hanem az, hogy fogyasszunk kevesebbet, és így járuljunk hozzá a természet védelméhez. And revival of small and domestic industries are very essential, and we should not continue to expand with large scale units and more automation. A másik pedig, amit nagyon fontos felismernünk, hogy nem a nagy termelésből származó termékeket fogyasszuk vagy vásároljuk, hanem adjunk teret újra a kisebb és a házi gazdaságoknak. On the one hand, you are replacing humans with machines. On the other hand, you are complaining that there is no employment. Hiszen egyrészről olyan gépek állnak rendelkezésünkre, most már olyan technológiák, amelyek ebben segítenének bennünket, másrészt viszont ott van a munkanélküliség is, amely ugyanezzel a folyamattal vagy jelenséggel függ össze. And remember, we have done more damage to the nature in the last 100 years than our ancestors did in 10,000 years. És fontos, hogy emlékezzünk rá újra, amit a beszéd elején is említettem, hogy az emberiség az elmúlt 200 évben sokkal nagyobb kárt okozott a természetnek, mint az előtti 10,000 évben akár összesen. And if we continue on this path, a very small slap from the nature will destroy the entire humanity. És ha ezen az úton járnánk tovább, akkor már csak alig van valami, amit még elpusztíthatunk a természetből, de az meg fog történni. A tsunami or earthquake or no rain for 5 years is nothing for nature, but it is something absolutely substantial for our survival. És az is nagyon fontos, hogy tulajdonképpen egy cunami vagy egy földrengés, az semmi, ha úgy vesszük a természetnek, viszont a mi életünkben nagyon fontos jelenségek. Nature has a tolerance level and we should not exceed that level, otherwise all of us will perish and our children will curse us. Thank you very much. Köszönöm szépen.